Sziasztok! Ez itt az Arabona Racing Team Behind the Scenes első epizódja. A mai részben meg fogom nektek mutatni, hogy néz ki az a műhely, ahol dolgozunk, hogy dolgozunk ott, és röviden be fogom nektek mutatni, hogy miről is szól a Formula Student. Kérlek, kövessetek! Itt látható a műhely, ahol a napjainkat töltjük. Mint ahogy láthatjátok, ez itt a műhelynek a műszaki része. Itt dolgoznak a srácok, itt készül az autó, itt folynak a kisebb-nagyobb munkálatok. Ha jól látom, akkor a srácok éppen az első tengelycsomag utómunkálatait végzik. És mivel úgy hallom, hogy beindult a flex, menjünk is tovább, nézzük meg a projekteret. Ez az a rész, ahol csapatunk másik fele, a management team dolgozik. Mint láthatjátok, kőkeményen dolgoznak. És pár mondatban arról, hogy miről is szól a Formula Student. Ugye egy Formula Student versenyen két elkülöníthető rész van. Vannak a statikus és a dinamikus versenyszámok. A statikus versenyszámokba tartozik bele az üzleti tervprezentáció, a költségterv prezentáció, illetve egy mérnöki tervbemutatás, amikor a bírák végighallgatják, hogy mi alapján milyen részletekkel tervezték meg a versenyautónkat. A másik rész a dinamikus versenyszámok, amikor a versenyautóval konkrétan megyünk, amikor mozog a pályán, és ezen versenyszámok részleteit, eredményeit mérik. De ezt egyszerűbb lesz elmagyarázni egy táblánál. Dinamikus versenyszámokból 4 darab létezik. A gyorsulási verseny, ami egy egyenes vonalú pálya, aminek a hossza 75 méter. Itt állóhelyből indulunk, és a 75 méteren keresztül mérik, hogy mennyit gyorsult az autó. A következő versenyszám az úgynevezett skidpad, vagy 8-as pálya. Amikor a versenyautó elindul, a 8-as egyik szárán, ahol megtesz 2 kört, ebből a második körnek az idejét mérik, majd oldalt vált, itt is megtesz 2 kört, és utána vége a skidpad versenynek. A harmadik versenyszám az úgynevezett autocross, amikor egy előre kijelölt versenypályán, ami körülbelül egy ilyen 800 és 1000 méter hossz között van, szépen elindul a versenyző, és egy körön megtett idejét mérik. És van az endurance, a leghosszabb versenyszám, ami nagyon hasonlít az autocrosshoz, konkrétan ugyanazon a pályán, ugyanazon a vonalvezetésen mennek a versenyzők, csak itt nem egy kört kell menni, hanem van egy 22 km-es össztáv, amit féltávnál egy beiktatott pilótacserével megszakítanak. A Formula Student csapatok a versenyhétvégék alkalmával pontokat gyűjtenek, így tudják őket a verseny végén rangsorolni. A statikus és dinamikus versenyszámokat külön értékelik, minden egyes versenyszámnak külön pontértéke van. A statikusok közül az üzleti tervprezentáció 75 pontot ér, a költségterv 100 pontot, a műszaki dokumentáció 150 pontot, a dinamikus versenyszámok közül a gyorsulási versenyért 75 pontot lehet kapni, a skidpadért 50-et, az autocrossért 150-et, az enduranceért 300-at, és az endurance verseny alatt mérik a versenyautók fogyasztását, ami további 100 pontot ér. Ahogy látható, a pontok aránya úgy oszlik el, hogy körülbelül a statikus versenyszámok az 1/3 teszik ki az összesen kapható 1000 pontnak. Ezzel mára szeretném megköszönni a figyelmeteket, viszont tartsatok velünk a jövő héten is, amikor idei versenyautón, az ART 02 vázát fogjuk nektek részletesebben bemutatni. Tartsanak! Akkor is velünk!